Már hat erdélyi megyeszék helyen és számos településen haladta meg a kritikus háromezreléket a fertőzési ráta, így kötelezővé vált az orrot és szájat eltakaró maszk viselése az utcákon, köztereken. Az előírás megszegését 500-tól 2500 leig terjedő bírság róható ki. Néhány napja kötelezővé vált szabatéren is a közterületeken a szájat és az orrot eltakaró védőmaszk viselése minden öt év feletti személynek, azokon a településeken, ahol a fertőzési ráta meghaladja a három ezreléket. Az intézkedés eddig 37 romániai városra vonatkozik, köztük van hat erdélyi megyeszékhely is, Kolozsvár, Gyulafehérvár, Sepsiszentgyörgy, Csíkszereda, Zila és Marosvásárhely. A maszkviselés elmulasztásáért a rendőrség és csendőrség mellett a helyi rendőrség, a tűzoltóság, a polgári védelem és az egészségügyi igazgatóságok munkatársai, sőt, civil ruhás rendőrök is bírságolhatnak, mondta el híradónknak a Maros megyei rendőrség szóvívője. Folyamatosan jelen vagyunk a megye Zsófolt közterein, piacokon, vásárokon, oktatási intézményeknél és a tömegközlekedési eszközökön is, hogy ellenőrizzük a szabályok betartását a vészhelyzet ideje alatt. A rendőrség és egyéb rendészeti szervek elsősorban az állampolgárok tájékoztatása és nem a bírságok kiosztása érdekében járnak el. A fokozott utcai jelenlétre most kiemelten nagy szükség van. A Marosvásárhelyi Csendőr alakul a 18 betöltetlen állásra hirdet felvételt, közölte Szilémár Zsán, a testület szóvívője. Angajarea personalului selectat se va realiza pe a személyzetet meghatározott időtartamra alkalmazzuk, ez nem haladhatja meg a 30 napot a vészhelyzet lejárta után. Azokat a személyeket választjuk ki, akik megfelelnek a munkaköri leírásban meghatározott jogi feltételeknek, konkrét kritériumoknak és követelményeknek. A vörös forgatókönyv érvénybelépése óta Maros megyében több mint 220 hivatalos közeg ellenőrizte a szabályok betartását, 245 kereskedelmi társaságnál és 260 tömegközlekedési eszközön 1565 szemét igazolt az óvintézkedések figyelmen kívül hagyása miatt. Összesen 205 bírságot róttak ki tízezer leértékben.